Sziasztok! Ma a Supergirl című filmről osztok meg veletek néhány gondolatot. Úgy érzem, hogy az influencerek egy része túlságosan negatívan értékeli a filmet, pedig jóval több elismerést érdemelne. Bár a DC legújabb projektjének kétségtelenül vannak hibái, összességében mégis egy rendkívül szórakoztató alkotás. Én képes voltam túllépni a helyenként félre sikerült CGI-on, a felszínes párbeszédeken, továbbá az sem rontott el az élményt, hogy a játékidő utolsó harmada kissé klisésre sikerült, valamint a zenéje néhol szentimentálisnak hatott. Ebben a videóban elsősorban a film erényeire helyezem a fókuszt, és megmutatom nektek, hogy miért gondolom sokkal jobb alkotásnak annál, mint amilyennek jelenleg beállítják. Supergirl a fantasy és a western műfaj sajátosságait ötvözi. Egyfajta omásként, vagyis tisztelgésként is értelmezhető, hiszen vizuális világa, atmoszférája, ritmusa, dramaturgiája és történetvezetése egyaránt az említett zsánereket idézi meg. A rendszeres filmnézők számára feltűnhet, hogy a Supergirlben a konfliktus a szuperhős filmek többségéhez képest jóval lassabb ütemben bontakozik ki, ami inkább a klasszikus westernek történetvezetésére jellemző. A film időt hagy a látottak befogadására és értelmezésére. Nem csak Supergirl, avagy Kara jellemvonásait árnyalja részletesebben, hanem azt a világot is, amelyben él. Bár egyes influencerek szerint a cselekmény helyenként leül, ez valójában tudatos alkotói döntés. A film teret enged a különböző bolygók helyszíneinek lakóinak megismerésére, miközben az eltérő fajok közötti hétköznapi konfliktusokat is felszínesen ugyan, de ábrázolják. Amikor Karát utazni látjuk, fokozatosan kirajzolódnak az egyes települések társadalmi viszonyai, vagyis az alá és fölé rendelt kapcsolatok eltérő formái. Ennek köszönhetően a cselekmény helyszínei nem puszta díszletként szolgálnak, hanem élettel teli közekként. A tájak jelentős dramaturgiai elemnek számítanak. Nem csupán látványelemeként funkcionálnak, hanem a főhős elszigeteltségét is szemléltetik. A távoli bolygókon legtöbbször kietlen sivatagos helyeket látunk, amelyek a vadnyugatra emlékeztetnek, sivár rendezetlen vidékeket, ahol a központi hatalom alig érvényesül. Általában a magányos törvényen kívülieknek kell rendet teremteniük, és az elnyomottakért kiállniuk. A revizionista western szereplőihez hasonlóan Kara egy összetett erkölcsileg árnyalt karakter, aki nem befolyásolható. Ő saját értékrendje szerint cselekszik, és nem sorolható egyértelműen a jó vagy a rossz oldalára, hiszen tetteit egyszerre jellemzi az önzetlenség és az önérdek. A film több olyan jelenetet is tartalmaz, amelyek egyértelműen Sergio Leone és Clint Eastwood klasszikus westernjeinek ikonikus képsoraira utalnak. Mára már háttérbe szorult műfajnak a kedvelői például csillogó szemekkel figyelhetik a főhős kezdetben magányos vándorlását, a szereplők közötti feszült szótlan szembenállásokat, valamint az ezeket követő látványos kocsmai verekedéseket. A Supergirl időnként kifejezetten feszült jelenetekkel szórakoztat. Önfelett vidámsággal néztem, ahogyan a szereplők tekintetükkel végigmérik egymást, és kivárják a megfelelő pillanatot, amikor megkezdhetik a párbajukat az ellenfeleikkel. Külön tetszett, hogy Kara sokáig nem veszi fel a szuperhős ruháját, és különleges képességeit is csak visszafogottan használja. A magába forduló magányos, néha szótlan, ugyanakkor erélyes kábolyok alakjával azonosítható karakter, aki hosszú percekig csupán csak figyeli a körülötte zajló eseményeket. Tudatosan nem avatkozik közbe addig, amíg valaki a segítségét nem kéri. Klasszikus vándorlóhősökhöz hűen városról városra járva keveredik konfliktusokba, miközben az elnyomottakat kedve szerint felkarolja, valamint otthonaikat megvédi a káosztól. A Supergirl western hatásai nem merülnek ki a látványvilágban és Kara karakterében, ugyanis a film központi témáiban is egyértelműen megmutatkoznak. A szuperhős film ugyanolyan alapvető lényegre törő morális kérdéseket vet fel, mint bármelyik klasszikus western. Ezek közül ismertetek néhányat.
Például helyes igazságot szolgáltatni egy olyan világban, ahol a hivatalos hatalom nem képes megvédeni az embereket. Hol húzódik a határ az igazságtétel és a bosszú között? Lehet-e valódi rendet teremteni erőszakkal egy olyan világban, amelyet már eleve az igazságtalanság határoz meg? A bosszú dilemmáját a film árnyaltan bontja ki. Történet két egymással élesen szemben álló szemléletén keresztül vizsgálja az igazságtétel és a megtorlás erkölcsi kérdéseit. Már a film első órájában egyértelművé válik, hogy Kara inkább higgadtan és racionálisan közelít a kérdéshez. Döntéseit megfontolt mérlegelés alapján hozza meg, és nem engedi, hogy az érzelmei eluralják őt. A cselekmény kibontakozásának előre haladtával azonban megismerjük Ruthit is, aki Kara nézeteinek szöges ellentétét képviseli. A családját gyászoló fiatal lányt kizárólag a bosszúvágy vezérli. Miután egy bűnbanda vezér meggyilkolja a szüleit, arra a következtetésre jut, hogy felkeresi Karát és segítséget kér tőle a leszámoláshoz. Az utolsó érvem a film mellett a főhős múltjának bemutatása. A Supergirl a klasszikus szuperhős filmek szerkezetét követi, ami számomra kellemes meglepetést okozott. Történetet úgy alakították ki, hogy a jelen eseményeivel párhuzamosan Kara múltjába is betekintést nyerhetünk. Ennek köszönhetően a film időnként komorabb és érzelmesebb tónussal rendelkezik. Készítők végre nem riadtak vissza a főhős traumákkal teli gyermekkorának ábrázolásától, aminek következtében érzelmileg sokkal könnyebben tudtam kapcsolódni hozzá. Nem csupán a legyőzhetetlen szuperhőst láttam benne, hanem a jelmez mögött megbújó, sebezhető embert is, akinek döntéseit a múltja formálta. Ha összevettem a Supergirl-t a tavaly bemutatott Supermannel, nálam egyértelműen az előbbi kerül ki győztesen. Kövezzetek meg, de engem a Superman egyáltalán nem tudott magával ragadni. A készítők eredet történetet ígértek, ehelyett azonban inkább egy igazságligája-szerű csapatfilmet kaptam, amelyben egymás után bukkantak fel az újabb szereplők, így a figyelmem folyamatosan megoszlott. A tavalyi film kevés lehetőséget adott Superman karakterének valódi megismerésére, miközben a monumentális akciójeleneteket aránytalanul elnyújtották. Supergirl vele szemben egy karakterközpontú történet, amelynek legnagyobb erénye, hogy nem csupán egy újabb látványos szuperhős filmként működik, hanem egy omásként is, amelyben a készítők izgalmas kérdéseket vetnek fel a bosszúról és az igazságszolgáltatásról.